Valakinek lepukkant villamos. Mátya, elüttetsz a ladáddal. Amíg forog a kerék, addig az út mesél. Yes, benzin? Da? Ja, oké. Na, nem csak Hargita megyébe szarok a vasúti átkelők, hanem itt is, csak mennyi bátya. Thank you very much, Nazar. Nice to meet you. Lenin bátya. És a haverok. Jó reggelt! Nézzétek meg, ki lakik itt még velünk a szobában. Ott az a csávó. És itt van egy hölgy is. Olyan ismerős valahonnan, csak nem tudom, hogy ki az. Ki lehet? Nagy nehezen felkeltünk. Kicsit jobban vagyok, már gondolom a hangomon is hallatszik, és megyek reggelizni. Itt egy ilyen fura helyen kell átmenni. WC ez az. Néztem, hogy itt milyen reggeli lehet, viszont kurva jó, mutatom. Nem régebb, hanem az előbb, csak a kamerát bent felejtettem. Na de nézzétek meg, milyen menő. Van itt minden. Azért nem a mongol reggelivel talál mi. És gyümölcsök. És kávégép. Yeah. Nagyon jó. Menő a hely, itt lehet nézni foci meccset. Megvan a kávénk, a reggelink, a minden. Mondjuk, na, 80 euró volt a szállás reggelivel, de szerintem nem bánjuk, ugye Attila? Nem jó volt. Na, reggeli, pakolás, tűnés, irány Novosibirszk, fővárosra. Egy perccel később. Na, hölgyeim és uraim, valakinek lepukkant villamos, akciós. Elhagyjuk Bijszk városát, szépen lassan elindulunk végre Novosibirszk felé. Most megint van traction control, úgyhogy valószínű, hogy mocskos a szenzorom, és azért nem működik rendesen, de innen is köszönet Motopandának, aki időt és energiát nem kímélve utána nézett még jobban a helyzetnek, hogy mitől lehet a gond. Aksitól, de 14,6 volt a töltésem, úgyhogy azzal nincsen baj. Zsírúj az aksi, és lítiumos még mellé, és eddig tökéletesen működött, úgyhogy szerintem is az van, és köszi nektek, akik a kommentekbe írtátok, hogy kb. Mi lehet a probléma. Na, meglátjuk, most találkozunk egy olyan 4 óra múlva Nazarral, és akkor elmegyünk egy mosóba, és alaposan tényleg megmosom az egész motort, meg minden. Lehet, hogy ott a dzsuvába történtek a gondok. Mátya, elüttetsz a ladáddal. Lehet, hogy ott, amikor a mongol fertőtlenítőkbe vele mentünk, akkor lehet. Plusz ugye, láttátok, hogy azért kaptak szerencsétlen motorok. Most megint működik, úgyhogy azért is gondolom, hogy nem valami olyan dolog. Az éjszaka sikerült egy jót aludni, bár nagyon meleg volt, de nem akartunk légkondit indítani, mert nem akartam megfázni újra, vagy visszafázni. A lényeg, hogy ma már azért sokkal jobban vagyok, hála az égnek, és reméljük, hogy ez így is marad, mert azért még sok van. Filózgattunk, hogy mi legyen, hogy legyen, menjünk, szállítassuk. Kaland szempontjából jobb, hogyha megyünk és nem futamodunk meg, aztán hogyha nagyot szopunk, akkor tényleg nagyot szopunk. És azt találtuk ki, hogy veszünk még benzines kannát, 2-3-at, táskából kidobjuk a felesleges dolgot, oda is teszünk, és amennyi benzin tudunk, annyit viszünk, és haladunk. Megnéztem innen ebből a városból, Bijszk városából, 6400 km Székelyszentudvarhely. Hogyha 1000-re emeljünk, akkor 6 nap, s még egy kicsi. De ha 1000-et nem tudunk csinálni, szerintem az nagyon sok. De fogjuk húzni, mint az őrült, és előre szólok, lehet, hogy nem lesz olyan hosszú videó, vagy nem lesz minden nap, mert hogyha nincs táj, akkor nincs mit nézni, és most már azért kezdek fáradni, 44. nap a dumákból is kezdek kimenni. Tartsatok velünk! Amint valami izgival jelentkezünk, látjátok, nem tervezünk izgit, de mindig van valami, hogy ne legyen unalmas.
Tegnap előtt a határ és a tegnap még ez egy kicsit azért megviselt úgy lelkileg. Azt hittem radar a fűnyírójával a másiknak. Bátya, ne eszteges! Na, de a lényeg, hogy kapom össze magam, és betegségügyileg is jó minden. Most már kicsit taknyolok, hangom is van, délutánra is reméljük, hogy lesz. Na, mutatom a frankót, tartsatok velünk, iratkozzatok fel, támogassatok Revoluton, ha nem tartjátok ezt kéregetésnek, és tetszik a műsor. Reggeli kvíz, jön egy benzinkút. Szerintetek van benzin, vagy nincs benzin? Még lehet tippelni? Hát, nincs benzin. Nekem itt van még a motorba 360 km-re, és még hátul a Giant Loopos táskába 7 liter. Na, úgyhogy azzal még szinte 200, és kell menjünk 285-öt. Úgyhogy most már kicsit nyugisabban vagyunk, de veszünk rengeteg kannát és megtöltünk mindent. Olyan nincs, hogy 500 km alatt ne kapjunk benzint valahol. Ilyen a kaland, adaptálódni kell az aktuális helyzethez, alkalmazkodni. Csak most már azért ennyi nap után tényleg vannak olyan napok, amikor már a tököm ki van az egész. Persze egy jó alvás, egy jó fürdő, egy jó kaja kicsit visszahoz az életbe, de azért most már tényleg azt kell, hogy mondjam, hogy nehéz, nehéz. Láttátok, ilyen szállás, ilyen körülmény, olyan körülmény, még hozzájön itt a motornak a baszakodása. Még ez, még az. Na, de nem mondta senki, hogy könnyű lesz, tudtuk mi is, és örülök, hogy így idáig is kibírtuk, aztán most már valahogy összeszorítjuk a fogunkat, és akkor lesz valami. Neki is felholt rakva a két kanna két felől. Na hát, hogy tetszett a tegnapi szibériai táj? Ez most már nem annyira az a szép hegyes, de most már egyre inkább ilyen lesz, de az ott nagyon vagány volt, ott simán el lehetett volna tölteni egy pár napot nézelődni, de a helyzet tudatában jobb, hogyha húzzuk a gázt. Amúgy valaki írta a Facebookon, hogy nagyon meghatott, hogy amíg forog a kerék, addig az út mesél, vagy valami ilyesmi, nagyon-nagyon találó és szívhez szóló, és tényleg így van. Addig mesél az út. Igen, és erre második sorra, hogy ameddig van benzin, addig a motor is jár. Na, itt még legalább van. Nem is volt olyan nagy a sor. Amúgy képzeljétek, beszéltem a motomuszosokkal, ugye tőlük kaptam rengeteg mindent, a táskát, a ruhát, plusz még anyagiakban is támogattak, meg minden. És beszélgettünk, és úgy egyeztünk, hogy amikor hazaérek, akkor visszaküldöm nekik a ruhát is és a csizmát is, és ők visszaküldik a gyárba, hogy tudják kielemezni, vagy megnézni, hogy kb. Hova kell figyeljenek, vagy melyik pontjára a ruhának mi kopott, mi nem kopott, mert azért pár dolog jön le róla, ilyen ragasztott cucc, ami nem a világ vége, tehát attól még a teljes értékű a ruha, esztétikailag nem olyan szép, viszont szerintem ez hasznos lesz a gyárnak is igazából, hogy tudják, hogy mire kell jobban odafigyelni. Ugyanez az SV Motec táskákkal, és ott is már adtam egy pár tippet, hogy mit lehetne, hogy lehetne, és mivel ők direkt kapcsolatban állnak a gyártókkal, és ezek a gyártók elég nyitottak a felhasználói visszajelzésekre, ezért úgy gondolom, hogy ez egy hasznos dolog lesz nem csak nekem, hanem nektek is például a jövőben, hogyha ilyen ruhát vesztek. Vagy ilyen táskaszettet. Kezdtek megjelenni két oldalon a nyírfák, ez nem jelent mást, hogy kezdünk a tajgához érni, és most szólok, hogy akinek nyírfa allergiája van, mert van ilyen, az rakjon fel egy maszkot, hogyha ül itt hátul, mert hanem azért itt lesznek tüsszentések,
Na, mert ez lesz nagyon sokáig a tajgán, végig. De na, jó az időjárás, 23 fok van, már jöttünk 76 kilométert. És itt mind futtatom az agyamba, hogy miket kell csináljak, hogyha Novosibirszkbe érünk, de először is jó alaposan meg kell mosni Ragnárt. Másodszor kell még szerezzünk benzines kannákat, plusz kell vegyek olajat, mert nem ártana egy olajcsere, hogy tényleg hazáig ne fussak bele a sok kilométerbe. Lássuk csak, hogy is állunk. Azt mondja, hogy szerviz. Még van 2828 kilométerem, de a 7500-ig. Tehát úgy van, hogy 15 000 a gyári olajcsereperiódus, de én 7500-be szoktam cserélni a biztonság kedvéért, tehát meg van felezve. Úgyhogy most még hamarabb fogom cserélni, még van egy olajszűrőm, igazából olaj kell csak, és akkor azzal mindenképp kibírja egészen hazáig. És ugye nem ártana pihenni, jó lenne egy masszázs, egy fodrászat, enni egy jót, kicsit lazulni, nem vágni videót. Na, ilyenekkel tölteném az időmet. És persze megnézni Novosibirszket, meg hasonló. Ja, azt nem is mondtam, képzeljétek, a mongol-orosz határon találkoztunk egy koreai házaspárral, idősebbek voltak, lakókocsival járják a világot. A nő angol tanárnő volt, úgyhogy tudtunk jól beszélni, a férfi pedig az ottani motoros klubnak valamilyen alelnöke, elnöke, fene tudja, és szerencsétleneknél az oroszok kaptak azt a kicsi Starlinket, azt a tenyérnyit. 2 napja ott vannak a határon, nem engedik, hogy a saját lakóautójukba aludjanak, minden este kiviszik őket egy szállásra, azt kell fizessék, és várják a sorsukat, hogy most akkor büntetés lesz, vagy mi lesz, vagy hú, bakker. Az nagyon durva azért. Egy tenyérnyi szarér, ami nem is működik Oroszországban. Írja a Starlink oldalán. Hihetetlen nagy, milyen dolgok vannak. Napi kvíz 2, azt hiszem. De azon gondolkodom, hogy jó hosszú lesz ez a túra, jó, mondjuk ez nem meglepetés, vagy nem újdonság, de írjátok meg ti, hogy melyik volt idáig a leghosszabb túrátok. Tehát napra, vagy kilométerre, vagy mind a kettő, kíváncsi vagyok, és esetleg arra is, hogy éltétek meg, mert bennem az elég sok minden így lezajlott így az elmúlt napokban. Lelkileg is, fizikailag nincsen bajom, hál' Istennek, azt már ugye az első másfél hét után megszoktam, de így lelkileg most kezdenek azért úgy összegyűlni a dolgok, jutnak eszembe dolgok, meg érzékenyülök el, meg ilyesmi, de ez amúgy teljesen normális, mert elég sok minden van, új információk. Csak úgy poénból visszagondoltam, hogy mondjuk 4 napja milyen szállodában voltunk, és esküszöm, hogy nem tudom, de komolyan nem emlékszem, abszolút. Tudom, hogy egy ilyen nagy hajtás az egész, meg hogy ez nem így kéne, de ez most egy ilyen túra. Következő biztos, hogy más lesz, több nappal, pihenéssel, de ezt most így terveztük, ezt tudtuk előre, így fogjuk lenyomni. Na, de visszatérve a kérdésre, elkalandoztam, írjátok meg, hogy melyik volt a leghosszabb túrátok kilométerbe és napba, és esetleg, hogyha megküldött valamilyen szinten, akkor akár arról is beszélhettek. Na köszi, puszi, valahogy elolvasom majd valamikor a kommenteket. Yes, benzin? Da. Ja, okay. Cash. Azt mondja, hogy van, csak mennyit töltsünk. Végül is mindegy, hogy mennyi. 5-10 kocsi áll sorba, városokon, Végül is. van, és most
Ez a ruta forgalmas, tehát neki Novosibirszk után negyedennyi forgalom van. Hallod? Azt úgy csináltuk a tegnap is, hogy odaadtam a pénzt, tankoltunk, és amit izét visszaadott. Nem tudom. This full? Dva motocykle full? Da polno. Sose volt, hogy nem tankolhat. Látod azt a GS-t, amiket szembe két kanóval? Mindegyiknek volt idáig, minden motornak a szín. Na, megint van egy teletankunk. 1,6 euróba jött ki, vagy valami ilyesmi. Még mindig olcsóbb, mint otthon így is. De úgy vettük észre, hogy ott a 60 rubelesnél állnak inkább sorba, és az oroszok nem tankolnak dupla áron, de nekünk ez így pont jó. Még a dupla is, csak legyen. Hogy megállsz, jönnek a szúnyogok már most, Tajgán aztán lesz menet. Vagy nem tudom, már ez a Tajga, lehet, hogy ez a Tajga, mi történik itt? Sokan tudjátok, de itt Oroszországban nagyon nagy motoros közösségek vannak, és nagyon összetartóak. Úgy hívják a helyeket, ahol megtalálhatók, hogy ilyen bike post. Tehát több mint 500 ilyen van Oroszországban, nagyon-nagyon-nagyon komoly hálózatokkal. Tehát, hogyha az egyikre bemész, onnantól nyert ügyed van, mert az összes motoros klubnál, meg posztnál, meg mindenhol fogják tudni, hogy te ott vagy. És hogyha bármi bajod van, akkor segítenek, úgyhogy ez nekünk még egy plusz mentő, hogyha valami gebasz van. És most Novosibirszkbe be fogunk jelentkezni, hogy hellóztok, itt vagyunk. A lengyelek is amúgy ugyanígy jöttek, és tényleg azt mondta ott az egyik motoros klubnak az elnöke, hogy nyugodtan bármikor, bárhol hívják telefonon, vagy szóljanak, és segítenek bármivel, úgyhogy na, a motoros közösség amúgy is összetart, de itt Oroszországban még durvábban. Érdekesség, hogy képzeljétek el, hogy ebben a régióban rengeteg jobb kormányos autó van, és a kormány egyik nap behozott egy ilyen ad hoc törvényt, hogy holnaptól be van tiltva az összes jobb kormányos autó, és az embereknek mi volt a reakciója? Senki nem ment be dolgozni, hát nem lehet, hát be van tiltva, és nagyon nagy bajok lettek az iparban, meg mindenhol. Tényleg senki nem ment be dolgozni, akinek jobb kormányos autója volt, és még aznap vagy másnap el is törölték ezt a törvényt, úgyhogy ez volt a legrövidebb ilyen 24 órás törvény itt Oroszországban, legalábbis a Wikipédia szerint, de azért kemény. Na, nekem is volt jobb kormányos autóm, de bal kormányos forgalomban nem olyan profi azért menni vele. Oké, rövid távokon igen, de mikor előzni kell, meg ilyesmi, akkor kényelmetlen, úgyhogy azt mondtam, hogy többet nem. Oké, hogy olcsóbb, meg ugyanazt tudja, meg minden, de nem biztonságos. Na, nem csak Hargita megyébe szarok a vasúti átkelők, hanem itt is, csak mennyi bátya! Escalade. Vagy elroblott, vagy nincsen benzinje. Még az mongol-orosz határon beszéltünk egy orosszal, nagyon jól tudott angolul, hál' Istennek. Így tudtunk kommunikálni, és a lényeg, hogy mondta, neki egy tankja volt, egy tank, ahogy mondta Vuji. Na a lényeg, hogy neki egy tankja volt, de nem a lövős, hanem a vezetős, és mondta, hogy Volkswagenje volt azelőtt, de el kellett adja, mert ugye kivonult a Volkswagen, és nem maradt garanciája, és most mindenki ezért vesz kínai autókat, mint például itt előttem ez a gyönyörű, szép, fegyverszürke Chang'an. És onnan jutott eszembe ez az egész sztori, hogy otthon van, hogy hova csángálsz, másfelé csángálsz, tehát a csángálás az ilyen kóborgás, vagy ilyen kóvájgás, vagy ilyen össze-vissza menés, és akkor lehet, hogy ez innen jön a kínai Chang'an kifejezésből. Aki tudja, hogy honnan jön a Chang'an, harmadik napi kvízünkben kérjük, hogy írja meg. Amúgy még 24 perc, 27 kilométer van hátra, amíg találkozunk Nazárral, és onnan egy olyan 30-40 kb. Novosibirszk,
de ott már nem biztos, hogy fog menni az internet, vagy nem is az internet, hát az most sem megy, hülye vagyok, a GPS, úgyhogy majd Nazár bevezet, és Attila közben megbolondul. Azért türelemből neki sokkal kevesebbet osztottak, mint nekem, csak így megjegyzem zárójelbe. Na, de hát nem vagyunk egyformák. Szerintem ott van Nazár, akkora román zászlót hozott. Na nézd meg ezt. Jó, most én ne nézzetek ide, nem tudja, hogy én magyar vagyok, vagy Attila is, mert na, románul vlogol, meg ilyesmi. De a szándéka fontos. Hello! Finally! Milyen jó kis propaganda plakát. Egy perccel később. Na ezt nézzétek, show me! Na, mit mondtam az előbb? Itt van a magyar zászló is. Yes, that one. Thank you very much, Nazar. Nice to meet you. Yeah, or Tajikistan, who knows? Beautiful. Na mit szóltok, srácok? Így fogad egy orosz egy utazót. Nézzétek csak. Hát ez azért nem semmi. Ez azért nem semmi. Ezt ide kiteszem. I don't show them. It will be a surprise. No, it's okay. Na, itt van egy meglepetés, de majd erről később beszélünk, srácok. Szusszanjunk meg egyet. Jó, milyen jó néz ki Rágnár a magyar zászlóval. Remélem Kinga boldog vagy, hogy magyar zászló van, itt nem Székely. Amúgy van a táskámban az is. Ott van előttünk Nazár ebbe a gyönyörű szép Volkswagen Terramont X-ben. És most elvisz minket egy autómosóhoz. Megmossuk a motorokat. Utána pedig megyünk hozzá és kitaláljuk, hogy hogyan tovább. Mit enged meg ez a világ. Ismeritek ezt a számot? Ladány Bene. 380 TSI 4Motion. Azt hinnétek, hogy tenger, de ez nem tenger, ez az Ob tó, és hát Novosibirszk tengere tulajdonképpen, de hatalmas nagy, nem tudom most már mekkora, de közben oda is kell figyeljek, majd nem kéne itt összecsattanjunk Ótillával. Integethetsz, Cheetos Leopard, nincs benzinetek. Habibi food, egy jó giroszt, kebabot, na azt kívánja a bátyja. Meg hogy megálljunk már valahol, de amúgy izgi a város, jó nagy. Akkora épületek, hé.
Lenin bátyja. És a haverok. Lenin és a fiúk. Jó messze volt ez a kocsibosó, mi? Azt a mennyit jöttünk. Hatalmas ez a város, de tényleg óriási. Egy perccel később. Rá se ismerek a motoromra, srácok, megmostuk szépen, megmatattuk, olyan, mint az új. Úgyhogy király, köszi Nazár. Hát azért még lesz mit csinálni rajta a őrségnek, de azt már rájuk bízom, addig még úgyis összekenjük. Milyen jó néz ki az a kocsi. No, 3 percre lakik Nazár, és van egy mély garázs, ahol most fognak pihenni egy kicsit a motorok. Nem is baj, mentek eleget, és a nap se fogja sütni. Biztos örülni fognak neki. Olyan jó hideg az ülés. Kicsit be is ázott a nadrágom, úgy izgulok. Na srácok, gyorsan, megy, gyorsan adatok, ha már itt vagyunk. Jaj, de fura, hogy minden milyen tiszta. 371,6 km, 4,6 literes fogyasztás, 4 óra 13 perc és 88 km/h átlagsebesség. A többit meg majd mutatom. Srácok, emlékeztek, amikor kiírtam a nevet, vagyis hogy mi legyen a neve Ragnárnak, és Ragnar lett, ugye, már nem is emlékszem melyik részben volt, és én már akkor beszéltem Nazárral, és megkértem, hogy az általam tervezett stickert nyomtassa ki, hogyha valaha egyszer elérünk ide Novosibirskbe, akkor tudjam felrakni a motorra, és most itt vagyunk, és felrakom, és köszi Nazár, thank you Nazár. Hey, it's working. Yes, Thank you Nazár. You're welcome. Tulajdonképpen most ő a kamerás is, úgyhogy gyertek, tegyük fel. Come. Yeah. Come, let's put it. Remélem, hogy jól rakom, de hiszem jól rakom. Ragnar! Ragnar, finally. Yeah. Let's put the middle first. This is good quality. I have a sponsor, Unique Design. Hát a Unique Designosok se csinálhatták volna ennél jobb. Oh! God bless you, Ragnar. Isten éltessen, Ragnar. Nice. Let's put the other side. Átállt vagy 2 óra, azt hiszem. Testvéreim, az útban végre itt vagyunk Nazárnál. Láthattátok, hogy milyen kedves volt, hogy várt, és melléje rendelt, képzeljétek el, egy olyan kaját, amit nagyon régóta nem ettünk, disznóhúst. Gondolhatjátok, a szalmakrumplival egyértelmű. Lényeg az, hogy mosunk, beszélgetünk nagyon sokat, egész úton segítette a haladásunkat Nazár, úgyhogy innen is nagyon szépen köszönjük neki. Mindjárt át is adom neki a szót, mert szeretne titeket is üdvözölni. Kb. Ennyi volt a mai rész. Holnapi részt ne hagyjátok ki, mert jövünk egy pár fontos információval, de nem lövünk le semmit, találkozunk holnap, és most átadom a szót Nazárnak, mert ő is akar valamit mondani. Hello guys, hello subscribers. I'm very happy to see all of you. I wait all of my life when our heroes, our team arrived to Novosibirsk. Yes, and today is they arrive. We celebrate today. We celebrate, yes. Yeah. We drink what we drink, lemonade. Lemonade. No alcohol, but no problem. No alcohol. No alcohol, no problem. No problem. Yes. Thank you very much Thank you. for your hospitality, your help. Yes, welcome to Siberia. Go there and spend time. Capital of Siberia. Capital of Siberia. Novosibirsk, yeah. Na srácok, ezzel zárom ezt a mai videót. Köszi, hogy megnéztétek, remélem, hogy tetszett, és jelentkezünk holnap. Bye bye.